Ma még üres a Faddombori szabad strand, de a korlátozások visszavonásának köszönhetően hamarosan újra megtelhet élettel. Az elmúlt években több fejlesztés is történt a területen, a játszótereket és a vizes blokkokat is felújították. Tavaly is szép számban vették igénybe, mert jó idő volt, szép számmal vették igénybe ezt a szolgáltatásunkat, és az idén is arra számítok, hogy sokan lesznek. Több nyaraló tulajdonos is úgy döntött, hogy inkább Domboriban vészeli át azt az időszakot, amit a járványhelyzet hozott magával. A polgármester azt mondta, hogy nincs ezzel semmi gond, hiszen szerinte is könnyebb itt, mint egy negyedik emeleti lakásban. Egy nagyon kellemes időtöltés ott sétálgatni és fürödni. Hát nyilván, ha jó idő lesz, akkor nem fogunk a vízből kizavarni senkit. Tehát ha június elején már nagyon jó idő van, akkor biztosan fürödni fognak, de hát mi a strandszolgálat felállítását az június 15-től a szokásos időpontba tervezzük. Az idei évben egy új projektet is megvalósítanak. A kajakpálya tornyánál egy új lelátó épül. A tervek szerint a júniusi nyitásra el is készül. 9-től 5 óráig biztosítjuk a strandőri szolgálatot, illetve a nyilvános síllemhelyek reggel 8-tól este 7 óráig nyitva lesznek. A nyitvatartási időn kívül is látogathatóak a strandok, de az említett szolgáltatások akkor nem elérhetők. A vendéglátó helyek korlátozását is enyhítette a kormány, így a tervek szerint ők is kinyithatnak.